A honvédelem fejlesztésére szükség van, mondja ezt a kormányzat. Kétségtelenül le voltunk maradva éveken keresztül a GDP arányos honvédelmi költésekben. A NATO előirányzat az 2%-ról szól, volt olyan, amikor ennek nagyjából a bő harmadát sikerült csak teljesítenünk, a kormányzat pedig most a honvédség felszerelésének, modernizációjának a programját felpörgetni. Élőerőben is talán kevesen vagyunk, de majd mindjárt itt a szakértő kollégákkal vissza fogunk térni arra, hogy pontosan hány fős létszámot számoljunk, illetve abból mennyien lehetnek, akik harcolnak. Schmidt Mária, a Terrorháza főigazgatója minden esetre az egyik publicisztikájában adott egy megoldási javaslatot arra, hogy hogyan lehetne Magyarországnak a haderejét növelni, talán ezt meg is tudjuk mutatni. Újra kell gondolnunk az általános hadkötelezettség visszavezetését, írja, hiszen háború, mint látjuk, egyáltalán nem veszett ki a világból, még Európából sem, sőt ott folyik a határainkon, azaz előre kell mennünk, nem hátra, mondja ezt Schmidt Mária. Egyébként akár még egy nemzeti konzultációnak a megtartását ebben az ügyben sem tartaná kizártnak, vagy haszontalannak. Sajz Zoltán, hogy látja? Azt gondolom, hogy az mindenképpen örvendetes, hogy a miniszter úr is elmondta és belátta azt, hogy a harceszközök nem fognak üzemelni kezelő személyzet nélkül. Láthatjuk azt is, hogy az orosz-ukrán háborúban az orosz csapatoknak jelentős nehézségeket okoznak, sőt meg is állította őket az ukrán fél, és ott azt kell, hogy mondjuk, és azt kell, hogy lássuk, hogy ott az elmúlt években, tehát 7-8-10 évre visszatekintőleg egy nagyon komoly fejlesztés zajlott. Tehát korszerű eszközökkel jó képzett katonák, elkötelezett hazafiak meg tudnak állítani egy maguknál sokkal erősebb haderőt is, ezt az ukrán hadsereg ezt nap mint nap bebizonyítja. Ennek alapján természetesen ez nálunk is megvalósítható, az egy másik kérdés, hogy. Ugyanis a jelenlegi személyi állománynak csak egy töredéke az, aki valóban a harcoló alakulatokhoz tartozik. Beszéltünk az első blogban 23 000, aki mundérban van, de ki az, aki, hogyha kell, akkor valóban a fronton is bevethető? Ennél egy jelentősen kisebb szám. Én magam nem szeretnék számot mondani, mert én pontosan tudom, és úgy gondolom, hogy ez nem megmondható tévében, de hogyha... Ön Nemzetbiztonsági Bizottsági elnökként nem mondhatja, hogy hogyha Tarjányi Péter tudja, és őt nem köti ilyesmi, akkor lehet, hogy megpróbálom. Akkor örömmel fogjuk venni az ő véleményét ebbe a kérdésbe, de azt gondolom, hogy eznek a létszámfejlesztésnek ez elkerülhetetlen. Tehát, hogyha nem tudjuk azt elérni, hogy a katonai szakma vonzóvá váljon, és ennek egyébként nyilván vannak módszerei, elsősorban a béreknek az emelése, lakhatási körülmények javítása, szolgálati körülmények javítása, és azt is el kell mondani, hogy egyébként itt még jobban állunk, mint a rendőröknél például, tehát azért voltak előremutató intézkedések, de ezek nélkül, tehát katonák nélkül nem lehet megvédeni az országot, korszerű eszközök nélkül nem lehet megvédeni az országot. Itt az a nagyon nagy kérdés, amiről már korábban is beszéltünk, hogy igazából kitől is akarjuk megvédeni az országot, mert hogyha a miniszterelnök úr arra utalt, hogy mondjuk az Orosz Föderáció csapatai érkeznek meg Magyarország határaihoz, akkor viszont azt kell, hogy mondjuk, és azt kell, hogy lássuk, és ez nem kérdés, hogy ez Magyarország nem tud annyit fejleszteni, hogy erre alkalmas legyen. Hogyha a NATO-ba gondolkozunk, már pedig Magyarország ugye a legerősebb felhatalmazással, a népszavazással a NATO-nak a tagja, akkor viszont érdemes lenne esetleg ezt összehangolni, ezeket a fejlesztéseket, és a különféle képességeket a tagállamok külön-külön valósítják meg, és ugye mindenkinek van egy ujja, de 5 ujj az erős. A Honvédelmi Minisztérium is reagált Schmidt Mária elképzelésére az általános hadkötelezettséggel kapcsolatban. Mutatjuk ezt a mondatot is, és közben megkérdezem Tarjányi Pétertől, hogy ő, mint nem titokgazda, tud-e arról beszámolni, hogy a harcolni képes katonáknak a létszáma az Magyarországon mennyi? Nyilvánvalóan 100%-osan pontos adatokat nem tudok mondani, de nyilván nagyságrendeket lehet mondani. Igazán Magyarország 3 dandár erővel rendelkezik, ugye ebből a 3 dandárból van egy különleges műveleti dandár is. Általában a dandár szervezettség az ilyen 3500, 4500, 5000 fős létszámot jelentene. Nyilván azt tudjuk, és olvashattuk is, hogy egyébként nagyon komoly létszámhiánnyal küzd a magyar hadsereg, ezt elmondta ugye a miniszter úr is, tehát ezek a dandárok nem teljes feltöltöttségűek. Tehát én ezért mondom azt, hogy jó esetben, ha 100%-os feltöltöttség lenne, akkor ezek az erők ilyen 14-15 ezer fős létszámot jelentenének, de így, amit a miniszter úr elmondott, nyilván ez alatt van. És itt ugye nagy kérdés, hogy egyébként hogy jön ki a 23 000 fő. Igen, tehát, és a többiek kik? És a többiek kik. Nyilvánvalóan, amit előbb elmondtam, tehát van egy irányítói, törzstiszti, minisztériumi, logisztikai
háttér, van egészségügyi háttér is, de ennek a súlyozottságát mindenképpen vizsgálni kell. Ezt a szakma ugye úgy hívta, hogy, és nem csak most az elmúlt 30 évben, hogy egy hadsereg, és nem csak a magyar hadseregre vonatkozóan mondom ezt, mennyire fejnehéz, tehát mennyire van vízfej adott esetben egy hadseregen belül. Ezt én azt gondolom, hogy a bizottságban az urak nagyon-nagyon gyorsan tudnák, vagy legalábbis remélem, hogy tudnák tisztázni a kormányzattal és annak képviselőivel, hogy ezzel kapcsolatban egy precíz, pontos beszámolóban, ha elmondanák nekik, hogy hogyan állunk valójában harcolók és nem harcolók tekintetében, akkor ebben szerintem nagyon gyorsan tisztán tudnánk látni. A sorkatonai szolgálat alatt bent lévő kiskatonák, illetve hát akik töltik a szolgálatukat, ők harcerőben mit képviselnek? Azt láttuk a háború első szakaszában, február-március környékén, hogy az oroszok kínját szenvedték azzal, hogy nagyon sok sorkatonát küldtek a frontra, akik szerencsétlenek azt sem tudták, hogy merre van az előre. Nem volt mentális érettségük sem ahhoz, hogy részt vegyenek egy offenzívában. Hát szerintem ez egy külön műsort megérne, meg egyszer biztos meg is fog érni. Akkor máshogy. Mi történt? A sorkatonai szolgálat... Nem csak, hogy mi történt ott az első néhány napban, még volt a terv. Még arról külön műsorban beszélni. Miért ilyen katonákat küldtek? Tervezni. Az egész egyébként épészen nehezen fölfogható, de szerintem van rá megfejtés. Teljesen egyértelmű, hogy egy harcezred, professzionálisan felszerelt, jó kiképzett, jó mentális állapotban lévő katonai, és teszem hozzá rendőri vagy rendvédelmi erő az, amelyik ténylegesen használható valamire. Ha ez nem így van, akkor gyakorlatilag a létszám is tök mindegy. Sőt, szinte azt mondhatnánk, a technika is majdnem mindegy, ami velük van. Mert egyszerűen a hatékonysága nullához közelít. Ezért furcsa nekem, amikor a miniszterelnök azt mondja, hogy 2-3-szorosára gyorsítjuk a... Ne lőjele, már semmilyen erőfejlesztést. Mindjárt megmutatjuk, ő jó, maga ezt elmondja a saját szájából. Szerintem ez fontos. Jó, rá fogunk térni. Innen fogjuk majd folytatni. Nézzük akkor, hogy Orbán Viktor ezzel kapcsolatban hogy fogalmazott. Orbán Viktor kormányfő pénteken a Kossuth Rádióban elmondta, úgy jött haza a NATO csúcsról, hogy folyamatosan szólt a véscsengő a fejében. Hozzátette, bár most úgy tűnik, hogy a harcok nagyon messze zajlanak Magyarországtól, de a háború zóna hamarosan közelíteni fog az országunk felé. Éppen ezért a haderőfejlesztést a 2-3-szorosára kell gyorsítani. Sürgősen be kell rúgni a motorokat, krublikat meg kell tekerni, és a haderőfejlesztési programot azt 2-3-szorosára sebességében 2-3-szorosára kell növelni. A haderő képességek, a védelmi képességeinket, azokat meg kell erősíteni, ebből a félbékés, félveszélyhelyzeti állapotból ki kell rántanunk a hadseregünket, és nagyon gyors képességfejlesztési munkát kell elvégeznünk, tehát ez a békéidőre jellemző 8 órás munkaidő, meg ezeknek most vége van. A NATO is érzi, hogy baj van. Hoztunk döntést arról, hogy meg kell erősíteni a NATO keleti szárnyán lévő országokat, mi ide tartozunk, tehát ez Lengyelország, Szlovákia, Magyarország, Románia. Itt komoly katonai erősítéseket kell végrehajtani a NATO-nak, mert ha baj van, akkor már hiába kapkodunk. A védelemre való fölkészülés az csak években mérhető, jó esetben fél években. Amikor a baj beütött, akkor már hiába akarom kiképezni több katonát, hiába akarjuk korszerűsíteni a fegyverrendszereinket, hiába akarjuk a minőségét növelni, a védelmi minőségét és képességét a katonáinknak. Ha előtte ezt nem tettük meg, azt néhány hét alatt, amikor már a baj közel van, nem lehet megtenni. Tehát ha békét akarunk, akkor most kell jelentősen megnövelni a katonai képességeiket. Igen, szóval Harangozó Tamáshoz az imént ott folytottam bele a szót, hogy elkezdte idézni Orbán Viktornak ezt a múlt pénteki rádióinterjúját, ahol a miniszterelnök arról beszélt, hogy sebességben, tempóban 2-3-szorosára kell felpörgetni a katonai képességeinknek a növelését, illetve a javítását. Ezt hogy kell elképzelni? A 2-3-szoros tempó az mit, tehát harmad annyi idő alatt fog elkészülni egy olyan harckocsi, amit megrendeltünk, vagy ez hogy bír összejönni? Ezért tettem szóvá, mert ez egy ilyen politikussági, vagy mellébeszélés, vagy nagyotmondás, másnak nem tudom értelmezni. Persze a katonák kiképzését, mozgósítását, mozgósíthatóságát fel lehet pörgetni, ezzel nincsen gond. Ehhez nem kell tudományos értekezlet, még pénteki rádióinterjú se, csinálni kellett volna, meg csinálni kell most is.
Igen, például, amit évek óta mondunk, és elvileg a másik témánk ma este, hogy gyakorlatilag 18-as országgyűlési választási programban már leírtuk és kértük, hogy a katonákat ne a magyar határon a kerítés őrzésére használják, mert más a feladatuk. Nem azért, mert nem szeretjük őket ott látni, hanem azért, mert nem azért tartjuk őket, hanem azért, amiről most itt a miniszterelnökön szépen tud beszélni 5 évvel később a rádió Akkor ott volt helyzet, erre az a nem lehet válasz. az utolsó pillanatban. Erre az a válasz, hogy akkor ott volt helyzet. Ez mellébeszélés. Ezt az országot normálisan vezetni kéne. Az a dolga. Ennek az embernek is, aki ott a rádióban beszélt pénteken. És nem össze-vissza hablatyolni. A katonának az a dolga, hogy kiképezzük, felszereljük és megvédje az országot. Nem az, hogy gyakorlatilag biztonsági őri tevékenységet végezzem, a járőr tevékenységet egy kerítés mellett, amihez egyébként jogilag sincsen alapvetően semmi köze. Ezt könyörögtük éveken keresztül. Most meg kiáll a miniszterelnök, és arról beszél itt a nagy nyilvánosságnak, hogy jaj, hát ha baj van, akkor ezt nem lehet ám fél év alatt, mert hanem évekbe telik. Igen. Ezért mondtuk évekkel ezelőtt. Kiképzést ezeket bizonyára fel lehet gyorsítani, de ahogyan is utalt rá, a technikai eszközök beszerzését nem lehet felgyorsítani. Nem beszélve arról, hogy akkor mire képzünk ki? Tehát, hogy nincs itt az a technika, amelyet kezelnie kell majd a katonának, hogy Igen, lehet... Sokféle dologra lehet kiképezni a katonákat, nyilván konkrét technikai eszközök alkalmazására is, azon túlmenően még egy csomó mindenre, de ma a világban egyébként is, főleg így a háború árnyékában elég komoly keresleti nyomás van a NATO tagállamok részéről, erről az előbb beszéltünk, hogy mindenki növeli a költségvetését. Ma, ha valaki megrendel egy vadászgépet, megrendel egy páncélozott harci járművet, akármi hasonló nagyobb értékű eszközt, az évek, mire legyártják. Nem az, hogy elmehetek érte a szalomba, a Porsche szalom mellé, és akkor lerakom a pénzt, beülök és elhozom, hanem ezek még le sincsenek gyártva. Szeretném utalni arra, hogy az oroszoknak ugye az Armata nevezetű csúcs tankja, amivel felvonultak a Vöröstéren, azt most kiderült a háború alatt, hogy Még nincs egy rendszerben. tucat van körülbelül legyártva belőle. Annál több. Úgyhogy maguknak csinálják, tehát senkitől nem kell megrendelniük. Mert... Tehát, hogy ezért értelmezhetetlen ez a 3-szorosára gyorsítjuk a haderő reformot, mert ennek a beszerzési részét szerintem épeszűen belátható módon 3-szorosára nem lehet. Amiket eddig megrendeltünk, néhány darab itt van, most tanulnak rajta, majd jövőre, vagy talán 2 év múlva fognak megérkezni azok, amiket 1-2 évvel ezelőtt megrendeltünk. Nézzünk egyébként ezzel együtt, egy csak egy mondat, ezzel együtt egyébként az a tévedés ne esik, félreértünk, teljesen egyetértünk, hogy ezt meg kell csinálni, csak szerintem nem kéne mellé beszélni. Van egy táblázatunk arról a 2022-ben, tehát ebben az évben haderőre szánt összegekről a különböző képességekhez rendelten milliárd forintban. A légierőre 216, szárazföldi képességekre majdnem 400 milliárd, katonai infrastruktúra fejlesztésre, működésre 120 milliárd, és egyéb fejlesztési és működési kiadásokra 106 milliárd forint. Most ezekhez az információkhoz a sajtóból hozzájutottunk. A kérdés az, hogy megfelelő módon kapnak-e tájékoztatást, akár a Nemzetbiztonsági Bizottságban az katonai szempontból ide tartozó területek tekintetében, akár a Honvédelmi Bizottságban, hogy pontosan milyen fejlesztésekre, milyen költségeket rendel a kormány. És azért ne felejtsük el, hogy ebben vannak olyanok is, amelyek euróban kötött megállapodások, vagy euróban bekért árajánlatok, amik már tegnap előtt egészen mást mutattak forintban, mint amennyit mutatnak ma. A Nemzetbiztonsági Bizottsághoz nyilván, ugye, ahogy már korábban is elmondtam, a katonai titkosszolgálatokkal kapcsolatos fejlesztések tartoznak, ahol egyébként láthatólag az elmúlt időszakban egy kellően komolyan vett fejlesztés zajlik, ami azt gondolom, hogy egyébként meg is tudja valósítani azokat a törvénybeli célokat, ami egyébként Magyarország érdeke. Az egyéb katonai fejlesztésekkel kapcsolatban azért szeretném megjegyezni, még visszakanyarodva a Tamás előző mondatához, hogy azt az eredményt viszont el kell ismernünk, hogy a beszerzéseknek a hatékonyságát és megvalósíthatóságát a hazai gyártás tudja megalapozni. Tehát ha mi magunk gyártunk különféle katonai eszközöket, akkor nyilvánvalóan bízunk benne, hogy azért annyi prioritása van a Magyar Honvédségnek, hogy hamarabb tudja ezeket az eszközöket beszerezni. A jelenlegi magyar hadipar, ami ugye most kezd újra talpra állni, az reményeink szerint hamarosan képes és alkalmas lesz arra, hogy olyan mennyiségű és minőségi hadeszközöt tudjon gyártani, ami kiszolgálja nem csak a Magyar Honvédséget, hanem a NATO szövetségeseinket. Én ebbe azért látok egy pici előrelépést, és ez egy elég fontos pont lehet. Akkor, amikor például a magyar ipar kifejleszt egy olyan bevetés közben alkalmazható páncélozott járművet, többcélú járművet, amely bizonyos szakértők szerint igen jó, helyett meg megrendelünk egy törököt nagyjából ugyanabban a járműosztályban, akkor a magyar hadiparnak milyen lehetőségei vannak?
Én is egy kicsit elgondolkozva hallgattam a kollégámat, mert a nagyon konkrét példát nem tudnám felsorolni, amiről beszélünk. Az egyik, amiről tudunk, hogy a németek itt fogják legyártani a saját terméküket Magyarországon. Tök jó, mert ide jön a technológia, ide jön a tudás, és lesz munkahelye, nem tudom én, 50-100-500 embernek. Itt legyártják Ez ezt a haditechnikát, és aztán elviszik, és a Bundeswehr fogja használni, vagy pedig marad itt is. Marad itt is, meg itt lesz legyártva, de tévedés ne esek, ez nem magyar haditechnika lesz, de ez is egy nagy lépés, hogy itt gyártják le. Vagy például a cseh kézi fegyver, lőfegyvereket, amiket megvettünk egy már kifejezett, ez sem magyar technika, de így gyártják Magyarországon, és nyilvánvalóan nagyon jól jön, ebből a szempontból tudom alátámasztani, a rendvédelmi szervek, rendészeti szerveknél, rendőrségnél, büntetés végrehajtásnál hosszú évek után tényleg 1000 számra lehetett lecserélni ezeket a fegyvereket, kézi lőfegyvereket. Ausztriában fegyvergyárat veszünk, magyar állami cég vásárolja ezt meg, vagy repülőgépgyár Csehország. Igen, ezek gyakorlógépek, tehát hogy tévedésnek ezzel hadsereget nem szerelünk föl, hadiképességet nem fejlesztünk. Minden esetre a döntés jó, az irány jó, de a következő fél éves, 1-2 éves, hogy a miniszterelnök említette időtávban, ezek nem sok mindent segítenek szerintem. Konkrét kérdésre a válasz az, hogy még nem volt szerencsénk az új minisztertől meghallgatni, még zárt ülésen sem, hogy ő konkrétan mit tervez a honvédségi beszerzésekkel kapcsolatban. Amit ön ott lát, az a sajtó megjelent, ez a mostani jövő évi költségvetésből derül ki konkrétan, tehát onnan mindenki olvashatja, hogy azok a 100 milliárdok, amiket egy hónap ezelőtt leírtak, hogy ennyi 100 meg annyi 100 milliárd, az mondjuk a mai nappal, ha néztük a forint árfolyamot, hogy néhány óra alatt mekkorát zuhant, mit jelentenek, azt nem lehet tudni, és még egy fontos, azok a 100 milliárdok, ami oda le vannak írva, meg 1000 milliárdos nagyságrendek, ezek mind az extra adóból, a honvédelmi alapba beérkező pénzből vannak. Tehát ez nem a magyar költségvetés egyébként meglévő adóbevételeiből osztja el a kormány, hogy akkor ez most haderőfejlesztésre megy. És akkor ez nem az Rényi hanem az extra adókat, programhoz, amiből annyi fog bejönni, amennyi. Reméljük, hogy annyi, amennyit terveznek, de ezt majd akkor fogjuk elhinni, hogyha beérkezett ez. Hogyha már felvetés hangzott el a határőrizettel kapcsolatban, a határvadászok testületének, állományának a létrehozásáról is beszélt egyébként miniszterelnök a múlt heti rádióinterjújában 2-4000 fő közé tette, ez Kocsis Máté is természetesen erről a Facebookon posztolt, meg is tudjuk nézni egyébként. Ezt a Facebook posztot 100 000-nél is több betörési kísérletről, az országba történő betörési kísérletről beszélt Kocsis Máté, és hát hogy a határvadászok azok meg fogják majd tudni oldani ezt a problémát. Egyelőre nem tudjuk, hogy pontosan ez a testület kikből fog állni, milyen jogállással fog dolgozni. Annyit mondott a miniszterelnök, hogy a rendőrség kötelékén belül fognak ők szolgálni, másfelől halljuk itt egyébként, hogy katonák is voltak, honvédek is. Valaha volt honvédségünk, amely meg a határőrségünk, ami a honvédséghez tartozott. Most egyelőre azt tudjuk, hogy 260 000 forintért fegyveres biztonsági őröket keresnek a határa, óránként 400 forintos bruttó plusz juttatásért. Határvédelemmel kapcsolatban azt gondolom, hogy a Jobbik az a párt, aki egyébként már több mint 10 éve szorgalmazza azt, hogy legyen egy olyan önálló határőrségünk, ami ugye korábban is volt, amely képes arra, hogy hosszú távon garantálja a magyar határok védelmét. Hozzá kell tenni, hogy más ellenzéki pártok is csatlakoztak ehhez a kezdeményezésünkhöz, de ettől függetlenül ez minden egyes alkalommal elbukott a magyar parlamentben. Nyilván a kormánypárti többség úgy vélte, hogy erre nincs szükség. Nagyon örvendetes, hogy felismerték azt a tényt, hogy van 2 olyan határszakaszunk, konkrétan a déli határszakasz, és ugye az ukrán határszakasz, tehát keleti, ahol a jelenlegi rendelkezésre álló állomány már képtelen azoknak a feladatoknak az ellátására, amire ők ott vannak. Mert kevesen vannak, vagy pedig azért, mert olyan speciális dolog a határvédelem a rendészeten és akár a honvédségen belül, amihez egy külön tudás kell? Igazán azt kell megértenünk, és egy picit ezt hadd tegyem helyre. Tehát egyrészt 1989 előtt a határőrség fegyveres erő volt. Tehát úgy, hogy ön fogalmazott, nem a honvédség alárendeltségében dolgozott, akkor is a belügyminisztérium alárendeltségében, de ennek ellenére fegyveres erő volt. Ez pedig azt jelenti, hogy egy fegyveres erő arra készül, hogy adott esetben, ha az országot megtámadják fegyveresen, akkor katonai ellenállásra képes. Ami azt jelenti, hogy én határőrnek tanultam annak idején még 1989 előtt, hogy egyébként a legkisebb határőrőrsön is voltak olyan fegyverzeti eszközök, amelyek képesek voltak páncéltörő
teljesítménnyel komoly harckocsikat megsemmisíteni. És volt ember is hozzá, amely tudta Így ezt van. használni. Itt, amikor arról beszél Kocsis Máté a kiírása a Facebook posztjában, hogy itt egy testületről beszél, fegyveres testület például Magyarországon ugye a rendőrség. Egy fegyveres testület, tehát ahogy előbb beszéltem, egy fegyveres erőről beszélünk. A fegyveres testület azt jelenti, rendészeti tevékenységben, adott esetben akár a határ mellett valamilyen fajta nyomozati, felderítői tevékenységben, valamilyen fajta irányítói, igazgatásrendészeti feladatokat lásson át. Tehát a két dolog egymástól nagyon-nagyon különbözik. És ugye amikor ön is arról beszél, illetve a bejátszásban is hallhattuk, hogy a miniszterelnök úr, és így ahogy meghallgattam, igazán ő a NATO csúcsról visszaérkezve, én azt hiszem elsősorban Oroszországról beszél. Ha e tekintetben mondjuk azt például az ukrán határnál, hogy arra kell fölkészülnünk, hogy ott valami nagy baj történik, akkor egy fegyveres testület, tehát egy olyan erő, egy olyan határőrizeti szerv, határvadász egység, amelyik igazgatásrendészeti és ilyen dolgokra készül föl, nem elegendő a feladatok ellátására. Tehát ezért fontos az, hogy meghatározzuk, hogy értsék a nézők, hogy megmondják nekünk végre, hogy mi az, amire készülünk. Ha ezt Mert hogy jönnek az oroszok az ukrán határon, akkor nem útlevelet kell kérni. Így van, és akkor egy egészen másfajta tevékenységről van szó. Hogyha a migrációhoz kapcsolódóan mondunk valamit, és ebben kívánunk a déli határszakaszon valami teljesen új dolgot tenni, az egy teljesen másfajta tevékenység, és adott esetben, így, hogy harangozó képviselő úr is elmondta, rengeteg indítványt kapott a kormányzat, hogy ezt hogyan lehetne megoldani. Tehát igazán az a problémám, hogy továbbra sem látjuk, és az első gondolatom is ez volt, hogy mire készülünk. Mert ha ezt meghatározzák és precízen pontosan elmondják, akkor adott esetben tényleg precízen és pontosan lehet látni, hogy milyen eszközökre van szükség. És egy kiegészítést hadd tegyek, amit harangozó képviselő úr mondott. Ténylegesen kevés az eszköz Európában. Tehát például konkrétan Lengyelország járt úgy, hogy megrendelt Leopard harckocsikat, és évek óta nem szállította le Németország, és azon gondolkodott el Lengyelország, hogy kiváltja a német harckocsikat, és dél-koreai harckocsikat fog rendszeresíteni. Tehát miközben itt mondunk valamit, eközben a világ történéseiben a valóság az teljes egészében más. Tehát, hogy ezt is én azt gondolom látnunk kell. Muszáj ehhez csatlakoznom, mert a miniszterelnök úr múlt hétfőn többek között az én azonnali kérdésemre válaszolva, meg talán másik ellenzéki képviselőtársam kérdésére válaszolva dobta be először ezt a határ, nem tudjuk mit. De ő pontosan megmondta, hogy miért. Azért, hogy tehermentesítsük a rendőröket, meg a katonákat a határon lévő szolgálattól. Ezt mondta a saját szájával. Az, amit mi évek óta az előbb említettem, mondtunk, hogy az nem normális, hogy Budapestről, Tolna megyéből autópályarendőrt, nyomozót, meg nem tudom, járőrt viszünk le a határa, miközben ők a saját szolgálati helyükön nem tudják védeni az ottani állampolgárokat. Ezért szorgalmaztuk évek óta, hogy egy saját állandó állománya legyen a határon a határrendészeknek. Ugye nem felejtettük még el, hát ebben az országban élünk. Néhány évvel ezelőtt jelentette be Pintér Sándor, hogy 3000 új határvadászt vesznek föl. Itt ült a másik stúdióba, heteken keresztül erről értekezett mindenki, hogy mondtam én is, hogy majd várjuk ki a végét, hányat tudnak fölvenni. Az egésznek a kudarca az, ahol ma vagyunk. És tessék megérteni, hogy ha az alapokon nem változtatnak, akkor ez is kudarcba fog fulladni. Vagy egy óriási blöff lesz, és tényleg fegyveres biztonsági őrök fogják a kerítést védeni. Mert a másik kettő, vagy a kettő együtt nem megy. Van egyébként egy ilyen szórólap, amin toboroznak, csak ezt mutassuk meg, hát ha nézők közül is kedvet kap valaki bruttó 260 000 forintért fegyveres biztonsági őrként elmenni a határa. Ez az a szórólap. Hát nem nagyítjuk ennél jobban, egyébként megtalálják például a rendőrségnek a honlapján is, van QR kód, tudnak jelentkezni, hogyha... Következően föltettem egy írásbeli kérdést Pintér Sándornak, most már csak egy hét van vissza, hogy válaszoljon. Kik ők, akiket itt látunk? Ki vezényli őket, ki utasítja őket, intézkedhet az állampolgárokkal szemben, most csugom meg, jelenlegi jogszabályok szerint nem. Fegyveres biztonsági őrök az objektumot védhetik, a járókelőkkel, saját állampolgárokkal, másokkal nem intéz. Tehát rengeteg olyan kérdés van, amiből az látszik, hogy mintha nem lenne végig gondolva, de az alapot hadd mondjam el. Június 1-ével megszűnt a leszerelési tilalom a rendőrségnél, tűzoltóknál, BV-nél. Titkolnak mindent, még a parlamentbe se válaszolnak, de a sajtó egyik kérdésére kiderült, hogy csak az első néhány napban 300 rendőr adta már be a leszerelési papírját. Tessék megérteni, ha nem emelnek bért, ha nem javítják a munkakörülményeket, akkor mindegy, hogy mit találnak ki.
mert 260 000 bruttóért életvitelszerűen leköltözni a határ mellé családdal, gyerekkel nem lehet. Ha meg több pénzt adnak erre a típusú munkára, akkor meg nem lesz igaz, amit a miniszterelnök mondta, hogy tehermentesítjük a rendőrséget, hiszen maguk a rendőrök fognak átmenni akár erre a munkakörre. Na nézzük meg. Rendbe kell ezt tenni. Egyrészt van a miniszterelnöki nyilatkozat is, másrészt persze a rendőrségnél dolgoznak, van szakszervezet is, és hát nagyon radikálisan eltérő álláspontok vannak arról, hogy tulajdonképpen mi lett a megoldás ebben a helyzetben, lássuk. 4 000 embert kell fölvennünk csak határvadász, határvédelmi szolgálatra. A miniszterelnök szeptemberre tűzte ki az új testület felállítását, ami a rendőrségen belül kap helyet. Hogy lehet-e ennyi embert találni a határa ennyi fizetésért, abban a belügyi és rendvédelmi dolgozók szakszervezete is kételkedik. Noha fegyvert viselhetnek, még így is rengeteg a nyitott kérdés. Na de akkor, hogyha a határvédelem során olyan szituáció adódik, amikor neki tényleg fegyvert kell használni, akkor mi van? Milyen kiképzésen kell átessen ahhoz, hogy ténylegesen ne csak nála legyen, hanem mármint a fegyver, hanem esetleg használni is tudja. Közben a Népszava arról ír, hogy 5 év alatt felére csökkent a rendészeti szakközépiskolákba jelentkezők száma. 2017-ben még 3528-an kezdték meg tanulmányaikat, tavaly már csak 1874-en. Ebben ráadásul azok is benne vannak, akik a 10 hónapos rendőrjárőr tanfolyamat kezdték el. Meg kell nézni a versenyszektor béreit, és látva azokat, ahhoz kell fölemelni a kezdő rendőr fizetését. Hogyha ez nem fog megtörténni, akkor a pályáról egyre többen el fognak vándorolni, és nem fognak jelentkezni a fiatalok se erre a pályára. A kezdő rendőri fizetés bruttó 266 000 forint, amely túlórákkal elérheti a 300-400 000 forintot. Na, akkor számoljunk nettóban a bruttó 266 000 forint, az ilyen 174 000 nettó környékén, ahogyha jól tudom. A 200-300 vagy 300-400 000 forint között, ezt közöljük meg, valahol nagyjából 250 000 forint nettó. Körülbelül idáig lehet eljutni. Szlovákiában 1000 euró nettó, ezzel kezd egy járőr. Tehát hogyan lehet versenyképessé tenni a rendőri pályát a fiatalok számára? És itt valószínűleg nem feltétlenül csak pénzről van szó. Én azt gondolom, életpályáról van szó, munkakörülményekről, egyebekről. Azt gondolom ebből a témában, hogy két irányból kell ezt megközelítenünk. Az elmúlt időszakban, tehát a Tamásnak igaza volt abból, hogy most nagyon jelentős számú leszerelést sejtünk, mert ugye válaszokat nem kapunk rá. De ez az elmúlt időszakban egy már jelenség volt. Tehát amikor ilyen kicsi fizetésekről beszélünk, akkor gyakorlatilag ott tartunk, hogy egy kezdő rendőrjárőrnek azt kell eldöntenie, hogy lakást fog bérelni Budapesten, vagy esetleg étkezni fog. Tehát ez abszolút nonsens. Én néhány nappal ezelőtt láttam egy újságban egy álláshirdetést, és hogy ez a sors hihetetlen fintora volt, hogy egy rendvédelmi alakulat toborzott, és egy multinacionális cég is toborzott, árufeltöltőt. Mindent tiszteltem az árufeltöltőkért, nem erről van szó, de az, hogy másfélszer annyi nettót kapott 0-0-nál, az elfogadhatatlan. A rendőri leszereléseknek ugye... És nem azon van baj, hogy az árufeltöltő kap annyit, hanem hogy... keveset kap, igen. De a rendőr nagyon keveset, az annyira keveset kap, hogy nem tud belőle megélni. A probléma igazából úgy csúcsosodik ki, hogy ez a rendkívül pici fizetés, ez egy megélhetési válságot okoz a rendőröknél, és az a fajta szolgálati teher, ami a déli határa történő folyamatos levezénylés, és most már a keleti határon történő szolgálati feladatok ellátása, feladatok ellátása, ezek egyszerűen a leszereléshez fognak vezetni. Nem kell hozzá matematikai zseninek lenni, hogy ez oda fog vezetni, hogy ahogy elmondtuk, hogy egyre kevesebben jelentkeznek a szakmába, egyre többen szerelnek le, egyszerűen ki fog üresedni a rendőrség. Ha kiüresedik a rendőrség, akkor a törvénybe előírt kötelező feladatait nem fogja tudni ellátni. Bocsánat, de itt tartunk most. Tehát azt szeretném mindenki megérteni, hogy a fegyveres biztonsági őrökkel védeni a határt, az már ez. Hát a határőrség egy professzionális, erre kiképzett valami. És megcsinálta a sorköteles állományból egy profi, modern, fegyveres rendvédelmi szervé átalakult a határőrség, az lett, hogy beintegrálva a rendőrségbe 2006-ban. Sokat kárhoztatják, azért hadd tegyem hozzá egy picit a döntésvédelme érdekében, hogy épp akkor léptünk be a Schengeni övezetbe, és éppen nagyon nagy béke volt Honolta környéken, és Magyarország a külső őrizendő, élő erővel őrizendő határinak 2/3 egyik napról a másikra
kvázi elvesztette, tehát hogy az unión belüli határainknál ez a sok-sok feladat megszűnt. Ma mi azt mondjuk, azt számoltuk, hogy 9-10 ezer fős határrendészeti állománnyal lehetne a magyar határt ismét stabilan és jól őrizni és védeni. A lényege, hogy ez nem egy olyan rendőr, aki egyébként hétfőn trafipaxozik, kedden járőrözik, szerdán nem tudom én, szondász az utcán, csütörtök, pénteken meg leszalad a határra, hanem 9-10 ezer ember kéne arra, hogy Magyarország teljes határait, Schengen külső és belső határait tisztességgel védjük. És Schengen belsőt miért kell védeni, hogyha 2000? Ugyanúgy védeni kell, ez egy óriási félreértés, hogy nem kell védeni. Nincs kerítés, mélységellenőrzést kell tartani. Egyébként járőrözni is kell. Hát természetesen ezeket a feladatokat mindenkinek el kell látnia. A Schengeni szerződésben benne van, hogy készen kell lenni, meg kell legyen az állománynak arra, ha valami rendkívüli helyzet van, akár mi, akár a szomszédos ország, akár maga Európa azt mondja, hogy akkor holnaptól vagy egy héten belül vissza kell állítani a határellenőrzést. Ne felejtsük el, volt ilyen a Covid alatt, volt ilyen már más a menekült válság alatt, akkor erre az infrastruktúrának, a humán állománynak meg kell lennie. Tehát erről lehetne vitatkozni, ezt szívesen támogatnám ellenzékből is. Ezt, hogy bejelenti a miniszterelnök 2 mondatban, hogy valami határvadász lesz, majd megjelennek hirdetések, hogy fegyveres biztonsági őröket keresnek, nem tudok más mondani, ne haragudjon, hogy ez egy vicc, ez egy rossz. Ugye bruttó 260 most a fegyveres biztonsági őr, akinek a határon kell szolgálni, hogyha már az árufeltöltőnél tartottunk. Ugyanez a fegyveres biztonsági őr egy biztonsági cégnél mennyire tud elhelyezkedni vajon? Tud-e vonzó lenni a rendőrség által kínált bruttó 260 annak, aki egyébként fegyveres biztonsági őrként, és mondom, hogy diszkót őrizne? Én azt gondolom, hogy nem. Tehát egyszerűen... Ez az adott piacon belül sem versenyképes ez. Egyszerűen azt kell látnunk, hogy a határon, illetve ezekben a kiemelt feladatokban egy teljes egészében másfajta munkáról van szó, mint adott esetben egy szórakozóhely biztosítása, vagy egy személyvédelmi tevékenység. Ez egy teljesen más világ. Óriási leterheltség, és hát így, hogy a képviselő úr mondta, ez egy olyan fajta hivatás, ahova adott esetben az ember nem csak hogy levezénylik, hanem a családjával kell, hogy ott éljen. Tehát, és én azt gondolom, hogy most beszéltünk határvadászról, határőrről, vagy rendőrről, vagy katonáról, tehát amikor meg kell győznie egy fiatalembernek a feleségét, mennyasszonyát, hogy most pedig le fogunk költözni ennyi pénzért a határral, szerintem egyfajta lehetetlen küldetés. Jó, aki viszont akkor elvállalja a 260-ért, máshogy fogalmazok, 260 000 forint bruttóért, milyen minőségű munkaerőt lehet ma kapni a piacon erre a feladatra? Hát olyan minőségűt, aki ezt tényleg a határon, határőr szintű tudással el tudja látni, ilyet nem. Tehát ezen szerintem nincs vita. Fegyveres biztonsági őrről szóló törvényt már tavaly ősszel módosították. Egy saláta törvényben 2 sor volt. Akkor berakták, hogy a határvédelembe bevonhatóak. Akkor már megkérdeztem a parlamentben, ezt komolyan gondolják el. Tehát, hogy ekkora tényleg a rendőrhiány, a létszámhiány, hogy most már ehhez fognak nyúlni. De ők is áldozatok lesznek ilyen szempontból. Tessék megérteni, hogy azért ez egy olyan feladat, ami nem csak arról szól, hogy sétálgatunk a napon, és meleg van, vagy hideg van, mert azt is bírja ki, nyugodtan próbálja ki bárki. Én többször nem voltam határon, 40 fokba is, meg mínuszba is. Hanem arról van szó, hogyha rám támad 15-20 ember, és nekem el kell döntenem, hogy előveszem ezt a fegyvert, és ha igen, tudom-e használni, magamat lövöm le a mellettem állót, vagy éppen a velem szemben állót. Ezek miatt szakma ez a szakma. Ez nem lehet egy hetes gyors talpalóval megcsinálni. A 260 000 bruttó meg egyszerűen nevetséges, de azért ne felejtsük, a fegyveres biztonságőrök alapvetően a kiemelt infrastruktúrát, állami objektumokat, sőt, sajnos a büntetésvégrehajtási intézeteinket védik. Mert hogy a börtönőrből is olyan kevés van, hogy ma már a BV saját maga a külső védelmét, a beléptetést meg ezeket a börtönöknél se tudja megoldani, ezért fegyveres biztonsági őrök ülnek az ajtóba, meg őrzik az objektumokat, és nem BV-sek. Tehát ez a folyamat elindult, mindennek az alapja a létszámhiány. Tudják, talán emlékeznek rá, hogy voltak vagy hát én nem emlékszem, hála Istennek, de azért lehet tudni, hogy voltak a képesítés nélküli pedagógusok, most jönnek a képesítés nélküli rendőrök, szerintem lassan jönnek a képesítés nélküli orvosok, meg ápolók. Mert nem a probléma gyökerére adunk választ, nem a szakmát tesszük egyébként megfizetetté és megbecsülté, hanem ilyen tódozgatás, fódozgatás van, de ezeknek mindig sírás a vége. 100 000-nél is több betörési kísérletről, az országhatáron történő betörési kísérletről írt Kocsis Máté, ugye illegális határátlépésről van szó. A Nemzetbiztonsági Bizottságból hogy látszik a migrációs nyomás, amelynek az erősödéséről a kormányban beszélnek, az milyen módon mutatja meg magát?
Hát az általunk megismert adatok alapján az elmúlt időszakban sokkal nagyobb létszámba érkeztek a határhoz, illetőleg egy szervezetszerűség és egy erőszak terepedett rá ezekre a betörési kísérletekre, de én a jelentéseket látom. Itt az elmúlt napokban ugye Szerbiában történt egy rendkívül sajnálatos esemény, ahol már ugye, ha jól emlékszem, afgán és pakisztáni származású embercsempészek összecsaptak, komoly fegyveres konfliktusról beszélünk, halálos eredmény is történt. Tehát ezek a számok ezt a fajta változtatást, ezt mindenféleképpen alátámasztják. Én azt még annyira visszakanyarodnék. A szerb rendvédelmi szervek mindeközben mit csinálnak? A szerb rendvédelmi szervek ugye nyilván, ahogy a bejelentések érkeztek hozzák, az én ismereteim szerint kellően reagáltak, de jobb lett volna, ha ezt az eseményt meg lehetett volna előzni. Viszont az előrevetítheti azt is, hogy mire lehet számítani a következő időszakban. Mert igazság szerint, ami még nagyon nagy probléma, hogy első körben, hogy nagyon sok illegálisan bejutni kívánó ember érkezik, de ami ennél is veszélyesebb, hogy hihetetlen mennyiségű szervezetbűnözői csoport telepedett erre a tevékenységre rá, és az elmúlt időszakban gyakorlatilag kétszer annyira fogtak el, mint ami az előző időszakban volt tavaly, viszont az azt is jelenti, hogy nyilván nem fognak el minden szervezetet, tehát ez egy nagyon komoly üzletág lett, és ennek rendkívül komoly veszélyei vannak. Ezek fegyveres bűnözők, akik ebből élnek. Egy pillanatra visszakanyarodnék a biztonsági őrre. Nekem az ismerősi körömben, ugye én korábban rendőrtisztként szolgáltam én is, tehát abszolút át tudom érezni a kollégáim helyzetét a határon. De biztonsági őrként, akiket én ismerek, azok 350-400 ezer forintért például beengednek autókat egy sorompónál. Na most ehhez képest a határon... Akkor a veszélyben élnek. Igen, tehát ezért, hogyha a kettőt egymás mellé rakjuk, akkor azért az nagyon-nagyon más. Én ezért is kezdeményeztem az illetékes szakminisztériumnál, hogy a törvényalkotás folyamatában ne csak az általános vitába vonjanak minket be, hanem hogy korábban ez volt, több párti egyeztetés legyen, és ott el lehessen mondani a véleményünket. Higgyék el nekem, hogy az ellenzéki oldalon is meggyőződésem, hogy ülnek olyan hazafiak, akik azt gondolják, hogy tudnának ebbe segíteni, előremutató gondolataik vannak, és hasznosak, amik szakmai alapok. Én nagyon bízom benne, hogy a belügyminiszter úr megfogadja ezen indítványunkat, és esetleg még beépítés kerülhetnek olyan javaslatok, amit ellenzéki képviselők, szakértők fogalmaznak meg. Nagyon röviden látják, hogy mennyi idő van hátra. Pénzkérdés? Mindaz, amiről beszéltünk, ez a sok-sok probléma. Ez azért van, mert nincs pénz? Én azt gondolom, pénzkérdés is, de elsősorban őszinteség kérdése. Tehát az, hogyha a kormányzó párt végre elmondja, hogy mi a valódi helyzet, az alapján az ellenzékkel el lehet kezdeni együtt dolgozni, és egyébként az állampolgárok oldaláról is lehet olyan kérés, lehet olyan fajta helyzet, és nagyon egyszerű példát hadd mondjak, Ukrajnában is egyébként nem a hivatásosok vezetik igazán a harcot, hanem már a tartalékosok, és hogyha arról van szó, hogy tényleg a hazánkat kell védeni, a gyerekünket, asszonyunkat, akkor én azt gondolom, hogy mindenki meg tud mozdulni, de mindaddig, amíg ebben nem látunk tisztán, addig itt össze-vissza beszéd lesz. Harangozó Tamás, röviden. És azt gondolom, elsősorban most jelen pillanat a pénzkérdés és őszinteség kérdése mindenkivel szemben. Enélkül a nemzeti ügyek, mint a honvédelem, sokat halljuk, vagy akár az ország biztonsága, ezek üres frázisok jelen pillanatban. És ilyen félmegoldások születnek. Egy mondat, a rendvédelmet ismerem jobban. Hát azért addig, amíg a törvény értelmében a vezetőket indoklás nélkül bármikor ki lehet rúgni. El lehet képzelni, hogy milyen morál és milyen hangulat van egy teljes testületben. Na ez nem csak pénzkérdés. Tarányi Péternek, Harangozó Tamásnak és Sajsz Zoltánnak bocsásson meg. Köszönöm szépen a beszélgetést, önöknek pedig a késő estig tartó figyelmet. Viszontlátásra, jó éjszakát kívánok!